Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság az ikerlángokkal. Az én olvasatom szerint ikerláng kapcsolódás egy férfi és egy nő között lehetséges, és ők nem feltétlenül azzal a céllal érkeznek, hogy ebben az inkarnációban együtt éljék meg a boldogságot. Nagyon sok butaságot olvasok mindenhol, és nagyon sok hitegetést, anélkül, hogy valódi tapasztalatokkal és valódi háttértudással rendelkeznének, és a probléma itt azt gondolom, hogy pont ebben van, hogy nincsenek meg a tapasztalások hozzá, és olyanokat hitetnek el, ami önmagától nem fog beteljesedni. Nem mondom, hogy nincsen lehetőség arra, hogy együtt legyenek. Nagyon sok esetben megvan a lehetőség, de mondjuk így, hogy feltételekhez kötött, és ha nem tudjuk, hogy milyen feltételekhez kötött, már pedig a mi olvasható dolgok, azok közül nagyon kevésben van igazán hasznos információ ezzel kapcsolatosan, akkor nem is tudjuk teljesíteni, és csak a szenvedés marad, miközben pedig meg lehet úgy is élni, hogy jól, hogy jó tud lenni. De ehhez egészen más szemléletre van szükség, és én meggyőződésem, hogy ez az égiek akarata is, hogy a két az ikerláng pár tagjai, azok megtalálják egymást, de mivel, mint mondtam, hogy fontos tudni, hogy mi a célja ennek a kapcsolódásnak, ezért ők csak azt tudják támogatni, ami ezzel a céllal összhangban van, és az nem egészen a földi gondolkodásunknak megfelelő, és például ez is, amit szoktam mondani, hogy nem kifejezetten azért vannak, hogy ők együtt éljenek, ez is csak a földi gondolkodásunk szempontjából hangozhat furcsán, mert én nem zárom ki, sőt, mint mondom, az én véleményem szerint kifejezetten célja az égieknek, hogy minél többen kapcsolódjanak, de nem úgy, hogy ilyen egós gondolatvilággal, ahogyan ezt máshol lehet olvasni, hanem egészen más szempontok mentén és egészen más megközelítésből. Ezt én így gondolom, illetve így tapasztalom, hogy ezek azért működnek másoknál. No, akkor megnézzük, hogy mi a helyzet jelenleg ebben a kapcsolódásban, mit tudhatunk meg az ikerláng pár jelenlegi kapcsolatáról, az ő kapcsolatuk hogyan áll most, mivel küzdenek pillanatnyilag, mi az ő kapcsolatuk jelenleg. Úgy látom, hogy nagyon ritkán találkoznak, ha találkoznak is, viszont azt hiszem, hogy ez a kapcsolat most egy olyan szakaszban van, amikor az értékrendek felülvizsgálata történik, és itt a lapok azt mutatják, hogy az értékrend egyre inkább a láthatatlan világ felé fordul, és itt mondom ezt úgy, hogy akik még nem hisznek úgy a Teremtőben, az Istenben, mint ahogyan például én, akkor ők esetleg fontolgatják az univerzum létezését, illetve hogy annak milyen szerepe van ebben a kapcsolódásban. Tehát ilyen módon mondom én, hogy a láthatatlan világ felé fordulnak, mert lehet, hogy pontosan ez a távollét, a ritka találkozások azok, amelyek pont erre ösztönzik, hogy hát ha van itt a háttérben valami, és ezért lehetséges, hogy ezen kezdenek el gondolkodni. Miközben ugye nagyon-nagyon értékesnek találják ezt a kapcsolatot. Na nézzük itt az utazást, hogy mit tudhatunk meg itt még az utazásról.
elképzelhető, hogy különböző szakítási próbálkozások már voltak, és miután kiderült, hogy ez teljességgel eredménytelen, illetve eddig alkalmazott technikák egyike sem válik be, ebben az esetben hogy fordulhat elő, illetve szoktak arra az eredményre jutni az ikerláng tagjai, hogy hát akkor nézzük meg, hogy mit tudnak mit tudnak az égiek, vagy mit tud az univerzum, miért csinálja ezt én velem, vagy mi velünk. Na nézzük még a katonatisztet. Itt a folyamatos hiányállapotról van szó. Ez biztosan nem vezet, vagy nem visz előbbre az ikerlángúton, tehát amikor a hiányra koncentrálunk arra, hogy mi nincsen, hogy nincs szerencsénk, hogy nincsen pénz, hogy amink van, az sem úgy működik, hogy itten mindig mindenki átver bennünket, és mindig a nehézséget és veszteséget éljük. Tehát erről beszélek, hogyha nem tudjuk, hogy milyen irányba kell menni egy ikerláng kapcsolódással, hogy eredményeket érjük el, akkor nem tudjuk, hogy például ez az első, amit ezt így rögtön ki kell magunkból dolgozni, és teljesen át kell állítani a világhoz való hozzáállásunkat, mert amíg ez nem történik meg, addig a további fejlődés sem működhet. Itt pedig arról azt mutatják, hogy itt de legalább az egyik, az minimum ilyen módon él, de olyan erősen, hogy a másiknál sem mondanám azt, hogy a másik fél ezt már letudta. És nem azt mondom, hogy időről időre nem térhet vissza, meg nem szokott visszatérni, de nem ez uralja az életét. És itt viszont azt látjuk, hogy még ez uralja mindkettejük életét, ez a hiányból élés. Itt nem lehet, náluk nem megengedett az, hogy ilyen hitetlenek legyünk, nem megengedett az, hogy mit csinálnak, mit csinál a másik, hogy állandóan azon agyalunk, ez a ikerláng kapcsolódás nem erről szól. Na nézzük akkor az ő gondolataikat, kettőt kérnék szépen. A férfi hogyan gondol a nőre, 2-vel. És a nő hogyan gondol a férfire. Hát a férfinál egyértelmű, reméli, hogy szereti a nő. Egész egyszerűen, hogy ő úgy gondolja, vagyis abban reménykedik gondolatában, hogy a másik az szereti őt. De nézzük itt a reményt. Jó, hát ezt így nem ragozom tovább, mert pont erről szól, ami kijött így, hogy abban reménykedik, hogy teljes szívéből szereti ez a nő őt, és nem változott meg a hozzáállása. A nő részéről viszont egy egészen érdekes dolog jött ki. Ő szeretné, vagyis arra gondol, hogy vajon hátra tudta hagyni a betegségét. Na és akkor megkérdezzük, hogy mi ez a betegség, mert itt konkrétan nem biztos, hogy én betegségre gondolnék. Sokkal inkább függőségre, vagy valami olyan dologra, és a tolvajra is kérek. Olyan dologra, amihez betegesen ragaszkodik, amit ahogy képes-e már tudomásul venni a kapcsolati veszteségeket, képes-e már elfogadni, hogy az élet nem tiszta nyerésből áll, hogy az életben bizonyos dolgokat fel kell áldozni,
és hogy ezt a nem nyerhetek, ezt nem, hát hogy ezt nem betegségként élje meg. És itt a másiknál is azt látom, hogy itt a kitartásnak a feladását, hogy képes volt-e már ezt, itt is azt mutatják, hogy képes végre arra, hogy ezt a bármiáron kitartok a hülyeség mellett hozzáállást, ezt képes-e feladni, és erre mondta itt az elején az, hogy vajon képes volt-e hátrahagyni a betegségét, ezt a beteges gondolkodását. Na nézzük akkor, hogy hogyan éreznek egymás iránt, bár itt a férfinál már kijött, hogy azt reméli, hogy a női fél szereti őt, hogyan éreznek egymás iránt, kettőt, először a férfi mit érez a nő iránt, mit érez a nő iránt a férfi, mit érez a nő iránt a férfi, és a nő a férfi iránt. Hát a férfi váratlan, tehát úgy éli meg, hogy váratlanul rátör az érzés, hogy nem bírom ki nélküle. Tehát, hogy olyan módon ragaszkodik, kötődik ehhez a társához, hogy újra és újra azt arra eszmél, hogy ezt mondja, hogy nem bírom nélküle, vagy hogy ő kell minden áron, bármi áron a hamisságra, kérnék szépen. És a váratlan örömre is kérek. Leginkább akkor történik ez vele, amikor nagyon maga alatt van, és nagyon nem tudja, hogy mihez kezdjen, és akkor ez újra előjön benne. Egyrészt ez a nagyon nagy szenvedély, amit iránta érez, másrészt pedig a megújulási kényszert, amikor érzi magában, akkor jönnek ezek a gondolatok. Ugye az előbb is ott, vagy a gondolatnál is kijött az, hogy reméli, hogy szereti még, mert hogy ez egyfajta energiát ad neki. És a nő részéről pedig kijött itt az, hogy nagyon értékesek számára a női félnek a találkozásaik, és akkor nézzük a látogatást, hogy erről mit tudhatunk meg. És a pénzre is kérek. Nagyon értékesek, viszont úgy látom, hogy azt gondolja, vagy úgy érzi a női fél, hogy anyagi nehézségek akadályozzák ezeket a találkozásokat, és az is akadályozhatja, hogy a férfi, a férfinak a gondolatai, azok még abban a beteges veszteség tudatban van, abban a hiányállapotban, amit ott az előbb láttunk. Tehát itt a női részről azt láthatjuk, hogy ő az érzelmeiben éli meg azt, amit már korábban kijött. Tehát azért mondtam ott is, hogy a hiányállapot én mindkét részről érzékelem, és mind meg is mutatták a lapok, hogy van. És ez lenne a fontos, hogy ezen minél előbb változtatni, de akkor nézzük, hogy hogyan fog változni a kettejük kapcsolata, az ikellen kapcsolódás következő 1-2 hétben az övék hogyan fog változni. Mit tudhatunk meg erről?
Úgy látom, hogy a férfi az még mindig az értéket, figyeli, az, ami számára pillanatnyilag az értéket képviseli, még mindig a hiány állapotában lesz, és várja a jó szerencsét. Na most nézzük még az özvegy férfire, mit kapunk pluszban. Mindeközben pedig, hát ugye nem ott jött ki az érzéseknél, hanem itt jött ki most, hogy betegesen szerelmes, mondjuk így. De ez a szenvedélyétől hajtva még inkább megéli, még inkább érzi, még inkább tudja azt, hogy milyen nagyon értékes számára ez a kapcsolat. Nézzük azt, hogy váratlan örömre történik-e valami vajon? Történik-e itt valami? Elképzelhető, hogy egyes esetekben tényleg történik valami, méghozzá egy olyan dolog, amit az égiek intéznek, és bizonyos helyeken, vagy bizonyos kapcsolatokban, akár a családi veszteségek is szóba jöhetnek, hogy vagy azt jelenti, hogy kihátrál a családja mögüle, vagy szembefordul vele, vagy például anyagi veszteség éri valamelyik őket, így a következő időszakban. Tehát a lényeg az, hogy itt akár az is megtörténhet, hogy elindulnak a hiány állapot felszámolására az energiák az égiek részéről. Hát köszönöm szépen, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót. Már csak így, ha valakit érint, vagy érdekel a saját sorsa, akkor, vagy saját kapcsolata, illetve az ikerlán kapcsolódás, akkor még így vasárnap tudtok hozzám jelentkezni, és akkor az új évben, legalábbis hogy januárban nem nagyon, de majd arról később foglak tájékoztatni benneteket, úgyhogy most még ha valaki így utolsó pillanatban szeretne, akkor hozzám bejelentkezni, akkor tud. Egyébként az elérhetőségem a leírásban megtaláljátok, és ott tudtok érdeklődni, hogyha később nézitek meg a videót, hogy van-e valami más lehetőség, vagy hogyan lehetne, ha így tudok segíteni nektek. Úgyhogy köszönöm, hogy itt vagytok, és megnézitek a videót, a kommenteket, és kérlek mindenki, vagy minél többen megosztással és egyebekkel támogassátok a csatornát, hogy minél több emberhez eljusson, mert ez nagyon fontos információ, ugyanis az én tudásom szerint az ikerlángoknak nagyon-nagyon fontos szerepe van és lenne, hogyha sokkal intenzívebben beleállnának abba a feladatba, amiért aktiválódik, és a következő időszakban, és ez következő évtizedet is jelenti, még több fog aktiválódni, sokkal-sokkal több, mert szükségünk van erre az energiára, és ez előre el lett tervezve, úgyhogy ezért fontos, hogy ikerláng kapcsolódások jobban fejlődjenek, gyorsabban, erőteljesebben. Amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok. Sziasztok!